És igen, sziasztok! Elérkeztünk a 13. részéhez. A Death Stranding végigjátszásának. A legutóbbi stream, ami ugye tegnap este elég komoly volt. Bár olyan szempontból, hogy voltak történések, ugye? Azért, ugye találkoztunk ezzel a csávval, és letéptük, tudjátok, ezt a dög céduláját. Mondjuk, aki megnézi, annak majd mesélhetem. De mindegy. Én mindig ilyenkor elmesélem. Nagyjából. Ez nekem is segít, hogy legalább egy kb. Visszaemlékezzek, hogy mi is történt tegnap, vagy legutóbb. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome. Igen. Border bridges. Sam, the west side of that region is covered by a massive tar belt. Beyond it is Edgenut City, the last bastion of civilization you'll find that far out. Utolsó bástya. It's your final destination. Aha. Once you use the Cupid to connect it, the chiral network will span the entire continent. The rebirth of America is so close. And remember, that's where Amelie is being held captive. We need you to bring her home safely. Már itt tartunk? But before you cross the tar belt, there's one more knot we need you to tie. Hartman will help you get it done. Hartman laborja. Aha. Sam, I'd like for you to bring me a few things. First, the dog tags you took from that soldier. Tuck them away in a pocket so you don't misplace them. Second, Mama's corpse. Her body shows no signs of necrosis, and I, for one, would like very much to know the reason why. Closer study may yield information that could prove instrumental in helping us to overcome the Death Stranding. Suffice it to say, 1 minute remaining. I don't have much time. See to your preparations. I'll be waiting. You'll find an official order on the terminal. Ajha. Engem aztán nem érdekel, hát a robot csinálja, akkor csinálja csak. Újrahasznosítás kell, be. Királykristályok. Nem. Mert nincs rajtunk semmi, aha. Viselőket hideg időben is melegen tartó ruhák. Na jó, ezt felejtsük el. Nope. Hartman laborja. Mama holtteste. Igen. Jól van. Elfogadjuk. Ha minden igaz, nem kell semmi sem. Mert mindenből van.
Mászó végpont, akkor most kell egy létra. Igen. Ha ott van mama, akkor más nem tudunk tenni, ugye? Ex-gránát, ez nem kell. Ezek már kellenek. Ez mind nálam volt megint? És akkor ezeket nem is tudom elvinni, mi? Jó van. Hát maradjanak akkor itt. Jó. Ennyi az annyi. All right, Sam. Take care of her. And don't worry, she won't go necro. Millingen's special. Be funny if these Ha of ours ended up being the key to saving us all. Vagyis van a H meg a K, ugye? És a H az a test vagy a szellem, az nem, arra nem emlékszem tegnapról. Hogy a H lehetett a szellemünk, a K pedig talán a testünk. A porhüvelyük. Azt hiszem, így volt. Egy kicsit rozsdás ez a kocsi. Na, idáig kell eljutnunk valahogy. Online kötélpálya 414, 109. Lehetséges, hogy itt ide, hogyha följövök, akkor... Ott egy szív. Hartman? Lehet emiatt? Nem lesz egy egyszerű út. Nem tudom így, hogy megyünk itt majd át, valahogy így. Nem bízom benne, hogy ez ilyen egyszerű lesz, mint ahogy én ezt most látom és megterveztem. De hát ez a fényképész apa büszke lenne. Kapcsolataink életben maradnak. Hegymászó vigyázzon az elvakításra. Fiúk született, ez nagyon jó.
Érdeklődni, hogy elhoznál nekem Deadman néhány dolgát. Emlékszik a kunyhóra, ahol találkozott szervezt, ugye? Hát a kunyhót azt elsöpörte a szupercell, de Deadman téli kabátja és bakancsa valahol a közelben kell, hogy legyen. El tudna menni értük és elhozna nekem hegyi gócvárosban standard kiadású Bridges felszerelés, de egyedi méretre készült. Felveheti a rendelést kiszállítási terminál hegyi gócvárosban. Nagyszerű lenne, ha tudna ebben segíteni. Tudom, minden nap csak a lótás, futás, de remélem megérti, hogy nem csupán a mások piszkos munkájának elvégzésére kérjük. Arra senki sem képes, amire maga szem. Tudja, ugye? Hát persze. Na jól van. Lássuk. Hola, I guess girl. Itt kell most feljebb mennem, ugye a tetejére? Gondolom. Speed Demon. Na, megpróbálunk leszállni, aztán így menni nélkül. Már tök rossz irányba vagyok, hát erre akartam eljönni. És hova tűnt a... Na mindegy. Are you? Today was a harder day for me. I don't know why, it just wasn't as good as yesterday. But I'm fine. I'm still fine, thank you. Come on, go back. Keep it together. Tomorrow is the first day of at the university for the next semester, and I don't wait for it. P meg 100. Ott egy létre. Oda nem megyek. Ott egy autó, azt viszont elviszik. Az van, hogyha nem iszunk, akkor lemegy az energia, és nem is fog visszatöltődni, mert ugye elfáradunk, és akkor az a súly, az azt hiszem... Nem, bocsánat, az a súly miatt megy lejjebb, igen. A súly miatt megy lejjebb, de végletesen, vagy végzetesen elfogy az energiánk, hogyha nem figyelünk oda, úgyhogy... Exam? No more exam. I finished with my exams for now. But the next semester is starting tomorrow. Semester, ugye? A fél év az is semester, úgyhogy yeah. Uha. Szépen óvatosan.
Hoppá, easy. Azért néha, hogy mibe tudok megbotlani. Na ez nem lesz egy egyszerű mutatvány. Na állj már meg! Na ez buli lesz. Aha, és megint lejjebb ment az energiaszintünk. Igen, és szerintem, hogyha a világos kék lemegy teljesen, akkor majd lejjebb a sötét is, csak nem figyeltem rá talán. Jó lenne nem leesni megint. Itt milyen jó lehet síelni amúgy. Jó, hát kicsit halálos is valószínűleg. De ez egy jó kék-fekete pályának elmenne. Csak lassan lehet haladni, mert különben nagyon elfáradunk. Ha most már közelebb van a vonalhoz az sötét kék, szóval fogy az energiánk. Folyamatosan fogy. What are these emojis? Oh, is that yours? Still got some in the tank? Sure you do. Yup, it's got some weight to it. Beginning scan. Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Köszönöm. Ajajajajajaj. Ah. Mindjárt tönkre megy a cipőnk. Might be time for a new pair of shoes.
Wow. Nagyon gazdag. Ez a tűz jól néz ki. Ah. Delivery complete. Displaying performance evaluation. És nem sérült. Jók vagyunk. 163-as szint, képzett szállítmányozó. Jó. Request to join UCA. Registered. Awaiting Cupid connection. Hartman hol van? Mindig szoktak ilyenkor ugye beszélgetni velünk. Már látszódna. De ő nem tudom, őt nem látjuk. Hartman laborja csatlakozott az utcához. Termobetét. Oké. Oké. Igen. Please proceed into the facility with a cadaver. Good work. Ne. Jó. Thermal pad. Indispensable gear for cold weather operations. Especially useful when traversing snow-capped mountains. Válhoz vagy csípőhöz csatolható eszköz, amely automatikusan aktiválódik havas terepen, hogy melegen tartsa viselőjét. Viselése csökkenti a havas terepek állóképesség lemerítő hatását, akkor ezért megy annyira gyorsan, és növelik a visszaállított állóképesség mértékét a kulacs használata esetén. A beépített akkumulátorok hozzáadódnak az összesített akkukapacitáshoz. Aha, minél több egységet használsz, annál nagyobb a hatása, de annál kevesebb rakományt tudsz magadra csatolni. Jó, hát akkor ezt se fogjuk használni, de nem baj, hogy van. Van, akinek biztos hasznos. Szia, Kaci. Hát nem mondanám, hogy elraboltam. Hullát szállítok. Please proceed into the facility with a cadaver. Nem tudom, a nevét mindig elfelejtettem, de mamának hívják. Vagy hát itt ez volt a kódneve. És figyelj, az ikertestvére adta ide nekem, szóval nem rablás. Ha tudnak róla. Mármint ha ők adták, akkor nem rablás. Felélesztésig hátradevő idő 1 perc 17. What the fuck? Ez egy felélesztésig hátralevő idő. Milyen ilyen szivacsos a talaj. Ő sem él akkor? Mármint jelen pillanatban. Biztos most a parton van, gondolom így lehet, ő a parton. De csak tippelek. Miért megy amúgy a zene, ha a csávó a túlvilágon van? Hartman? Administering shock. Stand clear. Hol normális.
8. epizód, Hartman. What the... Well, Okay. you certainly caught me with my pants down. Glad you could make it, Sam. I'm sorry. I didn't mean to alarm you, but I am what I am. Ah, please lay her down there. És mi is vagy ki is vagy te? Still no sign of them. Ó, milyen jó pofa. No, your heart stops beating. It stops every 21 minutes. I spend 3 minutes on the beach, and then return. 21 percenként. 60 deaths and 60 resurrections per day. 60 opportunities to search the beach for my departed family. This is how I live. This is my life. So, while you've traveled to and from the sea an impressive number of times, my beach count is a little higher. 218,549. Nem semmi. Mondhatnám, hogy tud élni, de I hát... see myself in that crater. My wife and my child. It's like looking at the shape of my heart. The doctors called it myocardial chordophobia. Mine is an especially unusual case. I have pictures. Care to see Hartman's heart-shaped heart? No, you really should. It doesn't run in the family. You know, I never came to terms with their loss. In the days that followed, I became obsessed with an idea that the beach is real and they are on it. I would induce cardiac arrest, 3 minutes at a time, and search for them, day after day after day. All so you could say goodbye. Quite the opposite. It is said that everyone's beach is different. So what if everyone's afterlife is different too? I find the thought terrifying, spending eternity alone, which is why I decided to find my family and make sure to move on with them. You mean die with them? If death would see us reunited, Ó, Istenem, ezek a lájkok. then yes. But the repeated cardiac arrests took their toll on my heart. The muscle gradually deformed. And after a while, they started calling me the beach scientist. Hartman. I'm glad we could have this conversation. Oh. A body that doesn't necrotize. No sign of decomposition. It's as if she were still alive. The perfect mummy. An impeccable corpse. Mert van valami kapcsolata a testvérével, biztos emiatt. What's wrong? Where's the other thing we were supposed to bring? Ah, found it. Behold. Wait, dead man. It appears to be an umbilical cord. Human by the looks of it, I think. But this was no ordinary conduit between fetus and placenta. It looks more like a BT's tether. And this was Mama's? Yes. A body that doesn't necrotize and an umbilical cord connected to the beach. These are remarkable discoveries, Sam. Enough to set my sore heart racing. Ja, Istenem. I apologize if our conversation gets cut short. I must go back to the beach and look for my wife and child. One person, one beach. That's the rule. But I'm the exception. My beach is connected to others, as if it were the beneficiary of a coronary bypass.
Maybe this twisted heart of mine made it possible. All I know is that I will find them. Even if my every visit raises new questions, I'll have my answers one day. One day. 3 minutes to cardiac arrest. The battlefields. The endless wars you found yourself trapped in. Why do World War era soldiers wander the beach a century after they fell? Normally the souls of the dead move on. The beach is just a corridor, a place through which they pass on the way to the other side. But if regret, resentment, a fervent desire to remain, if these feelings are powerful enough, they may give rise to an altogether different beach, a collective purgatory for an army of the damned. Clifford Unger. His misery and hatred, combined with your BB acting as some sort of catalyst, have brought these battlefields to our world. 2 minutes to cardiac arrest. Please proceed to a safe location. It's just a theory. You think Higgs is pulling the strings? Pulling all their strings? Ensure you are in a stable position. I don't know. But evidence does suggest that Higgs brought them here. 1 minute remaining. Please hold on to something secure. Oh, before I forget, I have a favor to ask. Activating lab security measures. Could you just relax until I come back? Time stops on the beach, but not in the scene. Rest assured, it'll only feel like 3 minutes to you. De 3 perc, persze, We'll igen. continue this shortly. 5, Mindjárt folytatjuk. 3, 2, 1. Oké, 3 percünk van. És akkor most van 3 percem. Szem akkuja teljesen feltöltve. Part fényképe közvetlenül a halálhullámot követő időszakból. Idak a jövőbe. Junior alszik. Konkrétan. Ja így, aha. Ezt amúgy hogy találhatták ki ezt a részt? Hogy most 3 percig nézelődjek. PV modell. Antik lemez lejátszó. Nem lehet ezt átugrani, könyörgöm. Vagy valamit észre kéne vennünk talán, amihez vak vagyok? Nem inném amúgy. Csak ilyen extra pontokat lehet gondolom gyűjteni. Mi a fene van velem?
I love you, daddy. Kamera. Cardiac arrest. Na, lejár. No luck. Pech. Visit 218,550. Oh, sorry. Where were we? I may be used to the 21-minute cycle, but for a first-time face-to-face meeting, there's just too much to cover in one go-around. Can't be easy living like this. Yes. And no. Now that I'm acclimated to it, it isn't especially, onerous. Defecation, pollution, nutrition. Most of life's basic functions fit rather easily into a 21-minute time slot. Sleep is the tricky one. And intercourse, I suppose. Verbal or physical. Not that someone in my position has to worry much about either. Do you read, Sam? Listen to music. Watch films? Túl megyünk gyorsan az barátkozós I have a dolgokra. collection of music, television shows, some very interesting short films, and stories. Everything consumable within a 21-minute window. All from before the Death Stranding, of course. 20 perc szerelem. But honestly, the 21 minutes I spend here, all downtime, nothing more. Time spent waiting to go back to the Satch. My body may be present, but my soul is on the beach. I'm already dead. Nagyon jól I hangzik. know that feeling. Lost my family in an accident. Well, I never expected you to open up to me. As it happens, I've read about your circumstances. Ezt kitalálhatta I ki? lost my family in an accident too. I was in the ICU having heart surgery, out of town, in the city. When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me. And then they were caught in the void outs. The city and the hospital were spared the worst, but the shockwave knocked out the power and my life support. I woke up on the beach. The people who died in the two void outs were there. What happened? What's going on? I saw my wife and my daughter in the procession. Hey! It's me! Where are you going? Wait! Don't leave without me! No! Don't go! Please!
Don't go! The ICU's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator. Exactly 21 minutes after my heart had stopped. And that was the last time I saw my family. It's my damned heart's fault that we were torn apart. But it's also the reason I'll see them again someday. It defines me. I am Hartman. Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to continue my research. It's funny though, even when my heart stops, the pain lingers. You have any family photographs, Sam? Pity. Elveszítettük, nem? Vagy megvan? You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach? Oh, of course. There's a prepper-owned station in this area. Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding. What kind of material? The Earth has a long memory. It's trying to tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier expedition. I'd like you to bring them onto the chiral network. Amelie proposed we establish our research posts along this belt. Despite a worldwide search, this is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here, and here alone. You see, hiding in the Earth then are memories of a major mass extinction. Clues that could tell us how to survive our predicament. Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here. The past informs the present and aids us in building the future. She was careful to impress that upon us before she went west. 3 minutes to cardiac arrest. Shut up. I'm putting you on mute. Sometime later, Ez nem we began veszélyes? to observe unusual activity in the tar belts outside Edgenot City. Vast quantities of tar began surfacing, spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral way station. The whole incident defied explanation. You think Higgs is to blame? I don't know, but we needed that way station. It was essential to expanding the chiral network westward. That's why I'm asking you for your help in building a new one. It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together. Nothing like the knot cities, that's for sure. But a knot is still a knot. Sam, I want you to use the Cupid to put the scientists on the network, then go to Amelie. Afterwards, we can get back to the important job of researching the deaths. Sejtettem. Á, ezért ilyen a padló. Jó van. Don't worry about him, Sam. The air mat floor absorbs the impact. I'll unlock the door for you. Ja, a homokóra. Na jó, ez most fájt. Ez most fájt, őszintén fájt ez most a végére. Sam, you heard him. You can grab the order at a delivery terminal.
Our objective in this region is to build a replacement for a way station that was lost to the tar. The first step is to put a shelter with our scientists on the chiral network. Now, we don't know the first thing about Emily's status or what Higgs is up to. Now, that's a concern for us as much as you. But we won't know more until we get to Edge Knot City. And that means connecting this region first. You should start with the geologist and the paleontologist. The latter's holding something for the Evo-Devo biologist, so I recommend you save her for last. That way, you can finish a delivery and link up the final site in one go. Once all three are on the grid, come back here. Then we can get to work on the replacement for that lost way station. Csak én nem fogtam fel a sorrendet? Melyikkel kell kezdeni? Most a geológussal, nem? Szerintem a geológussal. Így ezzel kezdjük. A geologist of ours has been studying fossils as part of his research into prehistoric extinction events. He's been out there conducting excavations for a while now and has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chiralium during the dig. Until the site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents. Administering shock. Stand clear. Boom. The stratum the team was investigating dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Therefore, Sam, it is essential that you deliver those chiralium scrubbing agents as soon as possible. Nem tudom, hogy most mi van, mert én hoztam egy fegyvert magammal. De egyet még gyártok. Na jó, próbáljuk meg azt, hogy most felvegyünk ilyen melegítőt. Egyenre legyünk így. Order assigned. Ott a 2-es és ott a 3-as, jó. Oké. Szerintem ezt a 80 kilósat még nem tudjuk elvinni. Nem akarom meg kockáztatni. A rakományok. Páncélozás. Ezek most nem kellenek. De akkor csinálunk viszont termobetétet 2-t.
Jó. Igen, és akkor újra hasznosítjuk a cipőnket. Ezeken az új helyeken, hogy miért kell mindig megnéznünk amúgy ugyanazt, miért nem lehet elnyomni azt, hogy leadunk egy ilyen dobozt. Ha mindegy, nem olyan hosszú, csak kis apróságok. Jó. Thank you for your contribution. Rakomány. Na szóval ide kell eljutnunk. Valahogy. Létra, híd. Kötélpálya. Van-e még kötélpálya? Ide van kötélpálya, az nem segít. De ide nincs kötélpálya. Jól van. Sam, so Hartman told you all about the lake. How the attack that created it changed his life forever. Not only did he lose his family, he very nearly lost himself. For 21 minutes, he was in a state of cardiopulmonary arrest. Under normal circumstances, he would have died. Therapeutic hypothermia saved his life. But the 21 minutes he spent on the other side had a lasting effect on him. Perhaps due to the shock, his Doom's abilities seem to have increased. And now he takes every opportunity to walk the beach in search of his family. My apologies, Sam. You came all this way to visit me, yet I neglected to give you a proper farewell. Do be careful out there. As I mentioned before, this region is rich in memories of death and extinction. It should come as no surprise that BTs are sighted here more frequently. Perhaps you recall the models in my lab? Their designs were all based on eyewitness accounts. Though I suppose they must have struck you as strange, considering the many times you've come face to face with the real McCoy. Itt hagytak egy hidat. Meg egy mocit is. Most ha jobbra megyek, akkor igazából egy nagyon könnyű úton végig tudok menni a motorral. Oké. Szerencsére ilyen kriptobiótákat nem kellett nagyon felszedni. Bár nem volt rá szükség, mert ugye mindig volt vértasak nálam. Meg azért az eléggé el van tárolva most is, tehát van bőven. Oh yes. Ha nem akadunk meg sok mindenben, akkor ez egy elég laza út lesz. Ez ilyenkor micsoda, hogy így leáll a motor?
Hát ennek örülök, őszintén bevallom, hogy nem tart 4 évig, amíg jelzi, hogy talált egy új PV-t. Jól van. Ez egy fázis? Haha! Easy. Easy! Hogy kikerültem őket? Jó napot! Meghoztam az át. Ugye. Sam Bridges. Oh, thank God for that. I was worried you might not get here in time. But then I've done nothing but worry of late. I've been haunted by those visions you Doom sufferers see. That end of days stuff. I put the nightmares down to fatigue. The possibility of chiral contamination never even occurred to me. It's just lucky we caught it before the suicidal stage. Dying's not an option. My research is nowhere near complete. It's not just my life you're saving here. It's my life's work. I started to wonder if I'd ever see these meds. I guess you really are good at what you do, huh? Thank you. Nulla százalékos sérülés. Most nem hagytam magam a PV-knek. Oh, yes. Right then. If you'd do the
Jöhet, csapassuk. Jó. Geológus csatlakozott, mászó végpont 2. Nem tudom, hogy ez mit jelenthet, hogy vajon többször lehet használni egy ilyen ledöfhető cuccot, amit amúgy nem szoktam használni. Volt, hogy akartam használni, akkor vagy nem lehetett ledöfni a földbe, szóval vicces volt. Vagy talán az, hogy nem 30 méter, nem talán hosszabb az a kötél hossza. And just like that, I'm part of the UCA, with access to a treasure trove of historical research materials. Studying this fossil beach should be a good deal easier now, assuming I can prove once for all that that's what it is. Honestly, though, I'm just excited I can finally share these findings with everyone. Can you believe I found chiral deposits in strata dating back 65.5 million years? Evidence of an ancient death stranding. Chiral matter has existed on Earth since long before the dawn of man. This stratum is proof of that. Look at this, Sam. Do you see that black fissure there? We believe this is the source of the Chiralian readings. In the distant past, earthquakes cause frictional melting along fault lines, producing layers of what is known as pseudotaculite. We call these layers fossil earthquakes. Extending the principle, our fissure here is what one might term a fossil beach. The presence of Chiralium in this Kövületpart. cannot be a mere coincidence. It strongly suggests that beaches must have appeared during the Cretaceous-Paleogene extinction event. And not just then. The chiral network has recovered data suggesting that similar fossil beaches were discovered in strata corresponding to other extinction events too. That would seem to indicate the Big Five and all other major extinctions were accompanied by the appearance of beaches. In expanding the chiral network, you've helped us glimpse a pattern in these scattered points of data. You've furthered our individual research projects and ensured that it is only a matter of time before we recover all we have lost and solve every mystery that remains. But this is only the beginning. See this through, Sam, and there's no telling what we might learn. Good work. New order available. Aha. Kompaktabb, és ezáltal több végpont helyezhető el egyetlen tárolóban, akkor többször lehet használni. Tartósabb és ellenállóbb. 30 méter ugyanúgy. Jól van, ez nem kell most. Mennyi? 7 kilogramm? Biztos, hogy nem. Nem kell semmi. Mindenképp vissza kell mennem ide, mi? Nem érdekel. Aha, itt van 2 kötélpálya, amit nem értek. Ja, oké, minden itt van. Visszamegyünk a hóban ugyanaz az útvonalon. Weapons restrictions lifted.
Ezek annyira jól néznek ki, ezek az épületek. Ugye ezek a romok. Lehet meg is nézek egyet. Hát annyira nem látszik. Elég offos az idő. Nem már! Ajjajjaj, nem jó, nem jó! Nagyon nem jó. Adjatok! Nem engedi. A játék nem engedi, hogy ott maradtak az utcaim. De az vagy, mert megöltem a szörnyet. Jaj, ezt is megöltük már korábban. Nop. És meg a játék legelején a sztori szerint kinyírtuk. Volt egy nagy fightunk. Tapsolt. Lú ellenőrzése. Lú kötelék helyreállítva. Na, az jó. Azért a feléig elviszem. Most már nem piros, most már sárga. Ja, mindig, jó van. That's okay. It's alright. Someone's happy. Na jó, ennyi. Így. Ja. Teljesen abban maradt az idő ezzel, hogy itt elmentem a szörny elől. Ha lehet legközelebb alapból így fogom csinálni. Sokkal jobban, sokkal inkább megkönnyíti az egészet igazából. Mint hogy ide itt több bújjunk, meg félünk.
Igazából elég, hogyha egyszer így elbújjunk a nagy szörny elől. Elfutunk előle. Most azon gondolkozom, hogy van-e értelme itt megállni. Well. De ez jobb állapotban van. This one's for you. Köszi. Ha már itt tartunk, hova megyek most? Jobbra vissza, aha. Beginning scan. Scanning record side. Hoppá! A féknek azért még van mit javulnia, de... Ahogy faja. Listen up, Sam. For this run, you'll be transporting an antimatter bomb. Jaj, ne. Bridges' paleontologist working on a dig says he needs it. Apparently, the fossils he wants to study are buried deep beneath tar, and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives, but in case I do, make sure you keep that container in one piece, no matter what. Van nálam mászó végpont, van nálam létra. Termobetét, hát rohadjon meg, az nagyon gyorsan fogyasztja. De hát lehet, hogy kelleni fog. Na mindegy, ennyi. Ennyi az annyi. Sam, I'm sure you haven't forgotten, but you need Jól to be van. extremely careful. Any irregularities should trigger an alarm. Már vittem ilyet, nem tudom miért kell megismételni. Oké. Szerszám tartó pneumatikus gránát. Hol van a fegyver? Itt vannak a fegyverek. Ezt kell használni, ha úgy van, mert nem sokára tönkre megy. Oké. Order assigned. Készen állok. Most ide jövök, aha. Tehát akkor idáig ugyanaz. Online őrtorony. Évig ide nem akarok jönni akkor ezen az úton. Nem egyszerű. Na jó.
Mhm. Hm. Mhm. Így. Meg is van az útvonal. Kaptunk levelet. Spiritista. Letűnt korok pillanatképe. A mesterember. PV-k, akikre nem hat a vére? Micsoda? Na ez érdekes. Örömmel fogja olvasni, hogy a helyi hordárok igyekeznek a legjobban teljesíteni a távollétében, és azok a hematikus grántok, amiket hozott, sokat számítanak. Ha már a hematikus dolgoknál járunk, jelentést kaptunk arról, hogy akadnak olyan PV-k odakint, akikre nem hat a vére. A kérdéses PV-k élénkvörösen izzadtak, és a szerencsétlen hordár, aki összefutott velük, alig úszta meg épp bőrrel. Rengeteg hematikus gránát volt nála, de úgy tűnik nem hatottak. Ez érdekes. Ez érdekes. Keep on keeping on. Keep on keeping on. Weapons restrictions lifted. És akkor ő az, akire elvileg nem is hat, mi? Azért dobjuk meg. Hármas szintűt mondtam. Semmi. Az jó.
vannak egyes immunisak. Nem tudom, ők miért immunisak. Hát Lu most elég rossz állapotban van. Oké. Stretch my legs. Aha. Akkor ezek után azt hiszem sétálunk. Óvatosan. Csak kíváncsiság van. Most tudom loot nyugtatni? Ja, most már megy.
Picit muszáj jobb állapotba húzni szegény gyereket, hozni szegény babát, mert hát na, hát szükséges is kell. Beőrül szegény, akkor ugye nem jelzi a PV-ket, és nem mondom, hogy nélküle nem boldogult, de azért könnyebb mindenképp. Mindenképp könnyebb, hogyha ő jelzi. Na jól van. Tönkrement tároló antianyag bomba. Hát bele kell húznunk. Fel fogunk robbanni. Bármennyire is nem örülök ennek a hírnek, eléggé úgy néz ki, hogy fel fogunk robbanni. Ha csak nem sietünk nagyon. Most nem teszünk kitérőket, de az a motorra lett volna valami értelme. Sietni kell. Paleontológus. Hát eléggé berasdásodott pár cuccom. Oh. Much appreciated, friend. Thanks to you, we can finally move ahead with the dig. I swear, this place is bad enough without having to worry about getting asphyxiated. Or did you just get lucky? It's clear you and the landscape got pretty well acquainted. You want to be more careful. Yes. Volt már jobb körünk, de nem voltak megfelelőek a viszonyok.
Jó. Oxigénmaszk. Hematikus gránát 2-es szint. Na végre, ez lesz jó, gondolom a pirosak ellen. Vagy hát majd meglátjuk. Interjú a paleontológussal, vagy csak ebben is több darab lesz. Egy adagban. Majd kiderül. Anyway, as it turns out, Sam Bridges, I have a favor to ask. A local porter was on his way here with something very valuable, but dropped it en route. Az a It's te a bajod. 200 million year old ammonite, which looks, he says, almost as if it were still alive. He apparently stumbled across it in a boulder field which had previously been hidden beneath a glacier, but that's not the half of it. The man claims this ammonite has an umbilical cord. An umbilical cord. Color me skeptical, but the specimen merits study, and I wasn't about to leave such delicate work to an amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock and bring it here to me. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does the dumb fuck go and do? He loses the whole shipment. Didn't even have the good sense to mark which container had the ammonite with the umbilical cord. The cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Old Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you could track it down. You To could protect track you it against the down. fumes, I'll provide you with an oxygen mask. Aha. Just to be safe. You can pick it up when you accept the order. That fossil could represent an epical discovery. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard of. And if it is Azt sem tudom, mi az indeed ammonita, vagy 200 million ammonita. years old, it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the big five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. It could provide a vital clue to the mechanisms underpinning the Death Stranding. We're so close. So very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Sam. We cannot risk that ammonite being lost. Good work. New order available. Please access delivery. An oxygen mask, huh? Good idea. It'll filtrate the air and keep you breathing normally. In addition to protecting you from toxic gases, it'll also help to reduce fatigue from strenuous activity, making it easier to keep your balance. If it didn't have a limited battery life, I'd tell you to keep it on the whole time. But it does, so don't. Felhasznált vérmennyiség befolyás. Igen. Jó, hát a fejlesztett változat. Nope. De akkor kell még nekem egy vértasak.
Sose baj, ha 2 van. Oké, ez szerszámos táska. Szerszámtartó. Ja. Thank you for your contribution. Én nem vettem fel. 63 kiló. Azért az elég nagy terület. Létre, mászópont. Order assigned. Garázs. Jó. Ajha. Oké, itt vannak, ezt már látjuk. 1, 2, 3, 4, 5. Ha. Nem? Vá. Jó, mindig nem érdekel. Még 15 méter. Leérek a fehérig szerintem. Pont leérek sima. 30 méter az 30 méter.
Sima. Doing that here would be a bad idea. Jó van, ez nem volt egy vészes küldetés, szerencsére. Itt távolságra meg ilyenekre. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Here we are. Anybody home? Oké. Nem. Kért rakomány, igen. You found it. Mhm. Let me see. I have to see it. Oh my. It really is immaculately preserved. Uncannily even. Thanks for bringing in that lost shipment, Sam. And yes, it did indeed include an ammonite with a bona fide umbilical cord attached. I've already sent some Ammonita, ott images van. and a preliminary analysis to Hartman via the network. Interestingly, it seems the surrounding strata contain traces of tar, which lines up with one of his theories. Anyway, I know you only just brought this ammonite here, but I'd like you to deliver it to a colleague of mine, an Evo-Devo biologist. Jó, Lately, hozzá, she's úgyis oda taken an kell interest mennem, in úgyhogy jó. tar, and I think she'd be eager to examine this particular specimen. It's quite remarkable, and that's to your credit. To clarify, she has been studying how the tar may have influenced the development of various organisms. Accordingly, I would ask that you also recover the tar collectors deployed near her shelter and deliver them along with the ammonite. It would be too dangerous for her to attempt to retrieve them herself, which is why we must impose upon you. By aiding her research, we may yet inch closer to unraveling the secrets of the Death Stranding. We've already made so much progress with the data recovered by the network. With your continued help, I know we can accomplish even more. Good work. New order available. Please access delivery terminal for... Jól van. Az van, hogy mégiscsak letesszük ezt itt. Átugrunk. Csodálatos. Nem kell semmi. Jó. Order assigned.
Pillanat, bocsánat. Hideg van itt is, pedig most itt nincs is hó. Jó, oda kell mennünk, 800 méter. Oké. Ez nem lesz egy egyszerű út. Weapons restriction. Azon gondolkozom, hogy pihenünk egyet gyorsan, és csinálunk egy mocit. Lehet, hogy egy új járó cucc is kéne, mert ez már nem az igazi. Na. Jó. Ló megnyugtatva, akkumulátor feltöltve, kulacs feltöltve, meg még valami. Talán a vérrel teli tasak. Oké. Hátizsákot megnézzük, hogy lehet-e még rá valami extrát gyártani. Nem. Jó, nincs új hely. Oké, akkor nem. Felszerelés állvány. Színpaletta. Ennyi? Nem lehet semmi mást? Akkor ennyi. Ja igen, álom, vagy hát emlék. Jó lenne tudni, hogy mennyi van ezekből, hogy mondjuk végignézni őket. Részeg? Csak nem. De eléggé, nem tudom, a bőre ilyen izzadt vagy nedves valamiért.
Jó, az érdekel, hogy ami használatban van. 73%-os sérülése van. Tudok-e gyártani? A garázsban most már van motor. Jöhet egy. És még akarok akkor gyártani, igen. Egy járóvázat, igen. Egy kesztyűt. És ugye kocsit akartam még, de ezek már vannak, úgyhogy igen. Aktív járóváz. Megerősítés. Újrahasznosítás. Delivering cargo. Na, kimaxozzuk magunkat. Thank you for your continued. Na most már mehetünk. Hello, mama! Köszi. Merre tovább? Csak eddig mondtam. Aha. Jó. Egyre jussunk el odáig, aztán meglátjuk. Esik az eső? Aha, itt havazik. Ja, látom. Megint jó buli lesz. A rakomány kinyerő eszköz. Ha itt vannak a kettes szintűek. Jó. Most nem látom őket.
Megpróbálj egy kicsit óvatosabbat tolni. Nem tetszik nekem. Inkább biztosra megyek. Szerintem jól döntöttem, hogy amúgy újat vettem föl ebből a lábbeliből. Mert az előző az most lehet, hogy tönkrement volna teljesen. Hol a másik 4? Látok 1, 2, 3. Nem? Hát ennek most mi értelme van?
Ezt most nem értettem. Nem lehetett elvágni a köldög zsinórjánál, pedig ugye ezért kaptuk elvileg ezt a cuccot. Nagyon sok van belőlük. Jó, elkapta őket. Nem akarnak meghalni? Wow. Ezek most elég kemények. What the heck? Hoppá. Várjunk csak, hogyha... Aha. Jó, teljesen. Jó. Azért az ott rendes mennyiség. Jó, nagy volt ez, vagy nem tudom. Jó. Lehet, hogy erre már ilyen 2-es szintű gránátot kellett volna rádobni. Oké. Micsoda? 001 55 5. Oké. Show yourself.
Már úgyis tönkrement, akkor fölvesszük. Nem? Üres, speciális, megint ilyen hangban. Ja, a kocsi miatt, jó, oké. Az azt jelzi, amikor így. Helyes. Ez ilyen jó nagy. Kátrány kinyerő eszköz. Ja, majd teszünk egy kört. Nem tudom, hogy ezekre a nagyokra ez jobban hat, biztos jobban hat a 2-es szintű gránát. Olyat kell most már szereznem. Mikroorganizmus minták. Aha, ő ilyen bitang nagy. Kicsi, az a nagy. Legalábbis, hogy látom, sokkal nagyobb. Most vettem fel, aztán már tönkre vagy a tárolója. 4, 5, 3, 1, 2. Oké.
Jó van. What the heck? Nem értem. Most már itt hagynám őket. Amúgy se tudom, hogy fogok még eljutni idáig. Jó van, szerintem elhagytam őket. Oké, és akkor valahogy így. Na most már csak lehet így. Hát nem enged, hogy így hát ez hihetetlen. Ja, mert rajtam van a maszk. Egyből engedi. Na ennyi, jó van. Balról vagy jobbról? Most vagy fölmegyek így és így, vagy inkább így és így. Aha, inkább így és így. Na, meg is jöttünk. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you.
people would have even attempted this. May I have a look? Nem. Azért Not a adtam oda, scratch hogy ne on it, nézd meg. and the tar inside is safe and secure. You Bizony. did not disappoint, my friend. ...169-es szintűek vagyunk már. Now, that's where my studies will truly begin. A song you recommended. Zene, amit ajánlok. Well, maybe. Let's say, gránátvető. Nem ez a zene. Unlike Pluto, unlike Pluto. Which one? He's the musician, unlike Pluto. And the song is maybe Don't Know What to Do. I guess that's the title of it. The name of the song. Don't know what to say. Yeah, unlike Pluto, don't know what to say. He is one of my favorite musicians. Yeah, of course. Thank you. It goes without saying, but I am convinced that the tar is related to the BTs and the Death Stranding. After all, both it and Timefall are the defining features of the post-Stranding ecosystem. Sudden environmental changes such as these invariably lead to the extinction of organisms that fail to adapt. Those that do adapt do so by virtue of enhancers, the regions of DNA that grant successful organisms their advantages. These genetic factors are the key to evolution. But there are genes which have the opposite effect, those which disadvantage organisms. Extinction factors, as they have been called. These are the seeds of advancement and obsolescence. Such factors may lie dormant within us all, a choice waiting to be made. For every being since the advent of life itself. If so, then ancient proof may hide deep within the tar, evidence of these genetic decisions that may aid us in navigating our current crossroads. In any event, thanks to you, I can now study the composition of the tar in greater detail. I'll make sure to share any interesting results with you later. Well done, Sam. You furthered our research into the Death Stranding in ways you cannot imagine. Thank you again for bringing me Mama's body, as well as that ammonite. Speaking of which, my analysis of its umbilical cord is proceeding apace. I've been comparing the data against some of our restored archives. Anyway, would you mind returning to my lab? Preparations are finally complete for the chiral relay integration. If you could collect the necessary materials for the restoration work and bring them here, I would be most grateful. Good work. Okay. New order available. Please access delivery terminal for further information. Na mára ennyi amúgy. Úgyhogy itt a vége, leírom még a dal címét, aztán kedden, ha minden igaz. Lehet, hogy most kedden nem ez lesz. Lehet, hogy kedden tartok egy ilyen pihenősebb, valami mást. Talán LOL-azunk a srácokkal, vagy valami hasonló. Az is lehet, hogy folytatom, de nem akarom ezt megígérni, mert lehet, hogy tartok egy pihenős napot, mondhatni, a játékból. De kedden találkozunk legközelebb. Pénteken meg már biztos folytatom. A mindenit.
Mindjárt kidobja, ha minden igaz. Vagy nem? Jó, megnézem inkább így, ez a biztos. De igen, látszik, jeges kutya. Köszönöm szépen a követést, és üdvözlés hazában. Na jó van, mindenkinek jó éjszakát, és találkozunk legközelebb. Még leírom gyorsan a címet, aztán lekapcsolom. Sziasztok!